Köszöntöm tisztelt nézőinket, és köszöntöm beszélgető partnerem dr. Törme Gyulát, a Munkáspárt elnökét. Elnök úr, egy kicsit megint a koronavírusról szeretnék beszélgetni önnel, hiszen a nyugati tőke egy újabb pofont adott a magyar gazdaságnak. A BMW a koronavírusra hivatkozva bejelentette, hogy elhalasztja a debreceni gyárának megépítését. Vajon mit jelent ez nekünk, Magyarország lakóinak és a dolgozóknak? Hát leegyszerűsítve ez azt jelenti, hogy a multinacionális cégek, beleértve a BMW-t is, úgy szórakozik velünk, ahogy a kedve engedi. A BMW idejöveteléhez a magyar állam jelentős pénzeket adott. És nyilván a BMW vállalt, hogy belátható időn belül ezt az üzemet létrehozza. És egy üzem létrehozása az azt is jelenti, hogy nyilvánvalóan jó előre megnézték azt a munkaerőt, amit majd alkalmazni fognak. Emberek ezrei gondolták úgy, hogy itt fognak dolgozni, úgy alakították az életüket. A BMW itt létre az nem csak azt jelenti, hogy egy összeszerelő műhely, hanem nyilván voltak magyar beszállítói is. Most mindez kiesik. Azok az éttermek, azok a szolgáltatások, amelyek egy ilyen hatalmas üzemre a városba ráépülnek, azok most mind felejthetik a életüket, a jövedelmüket, a megélhetésüket. Én azt gondolom, hogy ez egy tisztességtelen dolog, és jelzi azt, hogy a magyar kormány rossz úton jár. A magyar kormánynak az a döntése, hogy csak, és lényegében csak a multinacionális vállalatokra helyezi az ország gazdasági jövőjét, ez egy téves és veszélyes út. Ekkor Magyarország ellen zajló példátlan támadásról és dezinformációs kampányról, valamint az ezek alaptalanságát kimondó Európai Bizottsági állásfoglalásokról írt levelet Orbán Viktor, a Fidesz elnöke, az Európai Néppárthoz tartozó valamennyi párt elnökének. A levél többek között kitér arra is, hogy a pártelnök bocsánatkérést vár a magyar emberekről, a Magyarországról álhíreket terjesztőktől. Azt, hogy az EU-ban és azon belül a néppártban nem az itthoni kormánypárt a legnépszerűbb erő, azt mindannyian tudjuk, de külföldi országoknak, más külföldi országok politikusainak, hogy van joguk egy más ország belügyeibe beleszólni? Hát nézem, én megértem a magyar miniszterelnököt, hogy levelet küld az Európai Néppárt tagpártjainak. Hát nyilván Magyarország küzd a koronavírus ellen, és azt kell, hogy mondjuk, hogy ez a küzdelem végül is eredményes, talán a legeredményesebbek között van a világon. Hát egy viszonylag korlátozott az a szám, aki elkapta a betegséget, és még egy rosszabb helyzetre is felkészült az ország. Most egy ilyen helyzetben Európának mással kellene foglalkozni. Hát tessék megnézni, hogy Anglia most már lehagyta az olaszokat is, Franciaországban, Olaszországban, Spanyolországban, egyszerűen kritikus és tarthatatlan a helyzet. Most persze ezek az országok ilyenkor a saját belpolitikai problémáikról igyekeznek a figyelmet elvonni. És elkezdenek mutogatni Oroszországra, Lengyelországra, Magyarországra, Törökországra, vagy éppen azokra, amelyek nem tetszenek nekik. Én nem olyan hiszem, hogy Orbán Viktor kap majd egyetlen egy bocsánatkérő levelet is. Nyilván nem is ezért született, hogy itt jöjjenek a bocsánatkérőlem, hanem egy figyelmeztetés, hogy ne szórakozzanak Magyarországgal. Az Európai Unióban sajnos két tendencia van. Az egyik tendencia azt jelenti, hogy az Európai Uniónak egy nemzetek fölötti szervezetnek kell lenni. Ugye ma ezek a nézetek uralják az unió vezetését. És van egy másik tendencia, másik vélemény, azt mondják, hogy a nemzet államok együttműködésére van szükség, ezt vallják lényegében a visegrádi államok, köztük Magyarország is. Sajnos ez a küzdelem nem egyforma, mert a németek, a franciák, amelyek diktálnak az Európai Unióba, erősebbek nálunk. Ezért itt egy nagyon kemény csata kezd kibontakozni. Nekünk magyar embereknek arra kell ügyelnünk, hogy ne engedjük, hogy befolyásoljanak bennünket külföldről. Nem az Európai Unió választja meg a magyar miniszterelnököt. Ha nekünk bajunk van a miniszterelnökkel, az államelnökkel, Budapest főpolgármesterével, vagy az Atyaúristennel, mondjuk az utóbbival nem, de az első hárommal, az a mi dolgunk, azt nekünk kell eldönteni. Tehát nekünk vissza kell utasítani mindenféle ilyen beavatkozást, még akkor is, hogyha történetesen valaki egyetért azzal a bírálattal, ami megfogalmazódik nyugatról.
újra itthoni vizeken nevezve, itthon hangjukat vélik hallatni a közszolgálati dolgozók. Felhívásukat egyenesen a kormányhoz intézik, miszerint követelik a béren kívüli juttatások adókedvezményeinek visszaállítását. Követelésük további részletében leírják, hogy a kormány kötelezően vezesse be és biztosítsa a 400 000 forint kafetériát a közszférában és a szociális ágazatban dolgozóknak, pedagógusoknak, valamint adjon célzott támogatást az önkormányzatoknak, hogy az önkormányzati dolgozók kafetéria kerete is 400 000 forint legyen. Ön szerint jogszerű, amit elérni szeretnének a közszolgák? Megmondom őszintén, én nem dolgozok a közszférában, és nehezen is tudnám megítélni azt, hogy pontosan mennyire aktuálisak, mennyire reálisak, és mennyire életbevágóak azok a kérdések, amelyeket a szakszervezetek felvetnek. De egy dolgot szeretnék világosan leszögezni. Ha a kormány és a szakszervezetek vitatkoznak egymással, ha csata, küzdelem van a kormány és a szakszervezetek között, akkor a munkáspárt a szakszervezetek oldalán áll. Még akkor is, ha nem mindent értünk abból, amit ő mondanak. Én azt gondolom, hogy a szakszervezetnek ezt a harcot folytatni kell, és a munkáspárt pedig, amennyiben tud, szívvel, lélekkel ezt támogatja. Természetesen én amennyire, én nem vagyok szakszervezeti funkcionárius, de mint politikus azt tudom csak mondani, hogy és a szakszervezeteknek egy ilyen bátortalan tanács, hogy akkor érnek el eredményt, ha sokan együttesen és néhány nagy célért küzdenek. Egyébként pedig mindig az ellenfél fog győzni, mert megosztja a szakszervezeteket. Túl sok kérdésben, túl sokan akarnak küzdeni. Azt gondolom, hogy ahogy ezt nyugati tapasztalatok is mutatják, érdemes kiválasztani az adott pillanat néhány fontos kérdését, és arra teljes szakszervezeti erővel, a magyar munkásság egész erejével lecsapni, és akkor van reményünk. Hát tudjuk most már 30 év tapasztalatából, hogy ebben a rendszerben, a kapitalizmusban az a miénk, amiért megküzdünk. Elnök úr, van még 2 percünk a szokásos 10 percből, de akkor így műsoron kívül hadd kérdezzem meg, hogy gondolom hallotta már a mai kormányinfót, szépen lassan lecseng majd az a bizonyos koronavírus járvány kis hazánkban is. Önök munkáspárt várják már, hogy vége legyen a járványnak, illetve ennek a krízis helyzetnek? Nézd, természetesen várjuk, és én azt mondom, hogy jó dolog az, amit az elmúlt időszakban Magyarország biztonsága a vírus elleni küzdelemben sikerült elérni. A magyar egészségügyi vizsgázat. De azért az, most jön az igazi vizsga, mert most kell helyreállítani a régi rendszereket. Én olvasom, látom, hogy az emberek panaszkodnak, hogy elindultak az orvoshoz, és nem tudnak bemenni. Elindultak a szakrendelésre, és olyan szakrendelés még nincs, nem állt helyre. Akkor bevezették azt a rendszert, hogy tesztvizsgálathoz kötik egy szakvizsgálatnak az elvégzését. Na most ezek az abszurdumok, és ezen még a legjobb szándék is megbukhat, tehát én nagyon biztatom a kormányt, hogy jól lépjen, jó és helyes döntéseket hozzon. Mint ahogy egy abszolút butaság volt azt mondani, hogy vidéken feloldjuk, de a budapestiek nem mehetnek vidékre. Természetesen mehetnek, és jó, hogy ezt beismerték. És hogy mondjak valamit, szóval utólag azért meg kéne nézni a kormánynak, önkormányzatnak, hogy mit szabad egy rendkívüli állapot alatt megtenni, és mit nem. Biztos, hogy a kormány is támas területen túllépte azt a szükségletet, amit egyébként a helyzet indokolt. De nem tudom elfogadni azt sem, hogy Budapesten az Üllői úton a körúton bicikli utakat vezetnek be, aminek az ég adta világon semmi értelme nincs, és a csúcsforgalom még inkább szennyezi a levegőt. Munkáspárt készül egyébként a válság utáni helyzetre, és várjuk a pillanatot, amikor megyei elnökeinkkel, központi bizottsági tagjainkkal össze tudunk gyűlni, és július 6-án szeretnénk most már Kádár János halálának évfordulójáról a temetőben egy rendezvény keretében megemlékezni. Önökről maximálisan kihasználtuk a 10 percet. Köszönöm szépen a beszélgetést, kedves nézőknek köszönöm a figyelmet. Javaslom, nézzenek bennünket következő beszélgetés műsorunkban is. Viszontlátásra!